Szimsalom, azaz agy békét. Ezt a nevet választotta a zsidó vallási irányzatok progresszív ágát képviselő gyülekezet, akiknek a zsinagógája itt a Rádai utca 9 szám alatt található. A szimsalmi hitközség mindig is magánlakásokban élte hitéletét. Ennek több oka is van. Az első időkben sem anyagilag, sem egyéb módon nem tudták megoldani a hitközség tagjai, hogy béreljenek helységet, hanem otthon, a saját otthonukban élték meg ezeket ezt a hitéletet. A másik dolog pedig, mióta a közösség elkezdett növekedni, azóta semmilyen fajta támogatást nem kaptunk a működésünkhöz, és ezért a tagoknak a tagdíjából vagyunk kénytelenek bérelni zsinagógát. Magyarországon 4 zsidó irányzat működik jelen pillanatból. Ebbe a 4 zsidó irányzatból egyedül a reform zsidóságnak nincsen önálló helye. A többi mind a saját tulajdonú zsinagógákban működik. Mi is arra vágyunk, hogy ugyanazokat a lehetőségeket meg tudjuk kapni, mint a többi zsidó testvérünk. Mit jelent az, hogy ez egy progresszív zsidó hitközség? Miben nyilvánul meg? A progresszív zsidóság az a 19. század elején kezdődött a reform zsidósággal Németországban, Hamburg környékén. Tehát tulajdonképpen ez már egy 2 évszázadra visszatekintő mozgalom a zsidóságon belül. És tulajdonképpen a felvilágosodás és az emancipáció következményeképpen kialakult a zsidó vallási életen belül is egy megújulás. Egy olyan megújulás, amelynek mi is a részesei vagyunk. Fontos része a progresszív zsidóságnak, fontos eleme a nyitottság és a liberális gondolkodás. Nagyon fontos tudni róla, hogy hagyományhű zsidóság, tehát hogy a hagyományokból táplálkozik, és ugyanúgy a sabát, az ünnepek, a felnőtté válás ceremóniái, a tanítás, és a nagyon örömteli közösségi élet megélése köré szerveződik, mint a zsidóságnak bármelyik más ága, de igyekszik az adott körülmények, társadalmi körülmények közé beilleszteni a vallásosságot. Fontos része az, hogy ugyanolyan jogaik vannak a nőknek, mint a férfiaknak például. Ezért lehet akár egy rabbi ezek szerint hölgy is. Pontosan, vagy akár hitközségi elnökök, tanítók, rabbik. Tehát a nőknek ugyanolyan jogaik vannak a vallási életben, mint a férfiaknak. A zsidóságnak azt a nagyon ősi és nagyon alapvető elvét tartjuk szem előtt, hogy ne tégy semmi olyat másokkal, amit magadnak nem kívánsz, ne felejtsd el, te is, mi magunk is rabszolgák voltunk Micráimban, Egyiptomban. Ezért a ma felmerülő társadalmi és vallásjogi kérdésekben is a befogadó, nyitott álláspontot képviseljük. Mit lehet tudni a közösségről, akik ide járnak, mennyire tudják, mennyire akarják a zsidó identitásukat megélni? Nyilván akik ide jönnek, azok szeretnék. Igen, de ez nagyon érdekesen alakult az elmúlt 20 éves, immáron 20 éves történetünkben, mert 92-ben, amikor megalakultunk 18-an egyesületként, akkor főleg a 30-as éveikben lévő asszimiláns zsidó családból származó fiatalok és az ő szüleik, illetve kisgyerekeik, tehát 3 generációs kiterjedt családként tulajdonképpen alakult a Szimsalom. Asszimilált családokból jöttünk mindenféle zsidó tudás és neveltetés nélkül. Elsősorban azt akartuk, hogy a gyerekeink, az akkor született, meg óvodáskorban lévő gyerekeink már vidáman, büszkén és természetesen tudják majd megélni a zsidóságukat, ellentétben velünk, én a második generációs túlélőkhöz tartozom, tehát az én szüleim voltak fiatalok a holokauszt alatt,
és mert mi nem kaptunk semmiféle pozitív zsidó identitást. Hogyan zajlik, rabbi asszony, egy istentisztelet? Mik azok a kellékek, amik körbevesznek minket? Hát rögtön elbüszkélkedek, ami saját készítésű szidúrunkkal, azaz imakönyveinkkel. Ezek az első magyar progresszív zsidó imakönyvek. A péntek esti, az tehát a szombat fogadó imakönyvünk, és a szombat délelőtti imakönyvünk. Ezt aztán majd egybe fogjuk fűzni, és ki fogjuk egészíteni a hétköznapi imákkal. De ez egyben azt is mutatja, hogy két törzs istentiszteletünk van egy héten, a péntek este meg a szombat délelőtt. A péntek este jellegénél fogva egy kicsit misztikus, nagyon éneklős, gitáros szertartás, amelyben fogadjuk boldogan és örömmel a sabbat menuhát, a sabbati nyugalmat, a sabbati lelket. A sabbatnak a csúcsa azonban a szombat délelőtti istentisztelet, ahol nem csak imádkozunk, hanem Tórát is olvasunk. Itt látható a szentek, minden szentek szentjében a legszentebb tárgy, a Tóra szekrény, amely őrzi magát a Széfer Tórát, a Tóra tekercset. Kinyitva a Tóra szekrényt, megtekinthető maga a Tóra tekercsünk. A Tóra tekercsünk, amelynek a története nagyon, nagyon szép és fontos. Ez egy 100 éves, körülbelül 100 éves Tóra tekercs, Újfehértóról származik, ahol egy családnak a tulajdonában volt. A családból az apa aliázott 45-ben Izraelbe, de nem vihette magával, és itt hagyta a nem zsidó mennyire, hogy őrizze. Ez a Tóra, ez körülbelül 50 éven keresztül ebben a faluban egy kamrában tartózkodott. Amikor a mi közösségünk már létezett, és már tudtunk és akartunk Tórát olvasni szombatonként, akkor megtaláltuk azt az embert, aki őrizte, és csodák csodája, ez egy kóser tekercsnek bizonyul, teljesen az rendben jelent, voltak, hogy rendben voltak a betűk rajta, nem mosódtak el, minden úgy volt, ahogyan kell. Most azt lehet látni, ahogyan a szombati istentiszteleten a Tóra olvasás szertartásában ünnepélyesen levetköztetjük a Tórát. Ez a tekercs, ez Mózes 5 könyvét tartalmazza, minden héten egy szakasz, és ősszel a nagy ünnepek végén a Simhat Torah, azaz a Tóra öröm ünnepén kezdjük el olvasni. Ez általában szeptember végére vagy október első felére esik. Ugyanazon a napon, ugyanazon az ünnepen fejezzük be a Tóra olvasást, akkor itt lesz, ennek a legesleg végén lesz, oda lesz tekerve Mózes halála, az utolsó rész a Tórából, azt felolvassuk, de a zsidó hagyomány soha nem fejeződik be valamivel, ami igazi vég, vagy ami szomorú, hanem rögtön utána, ahogy befejeztük és felolvastuk Mózes halálát, áttekerjük, visszatekerjük az egész Tórát a legelejére, és elkezdjük olvasni, Bereshit bará, és kezdetben teremtette az örökké való, a teremtés története, a vég és a kezdet, a kontinuitás együtt nagyon fontos a zsidóságban.
Az Isten tiszteleteken kívül milyen programokkal várják még a híveket, tehát a hitélethez, lelki élethez milyen programok kapcsolódnak? Van egy tórakör, ami már 20 éve folyamatosan működik, és két hetente szombat délelőtt foglalkoznak a tórával, ahol maguk a tórakörre járók is tartanak rövidebb előadásokat. Van Talmud Tóra csoport, kettő is, egészen kicsiknek is, még iskola előtti korosztálynak is és iskolásoknak. Van Talmud Tóra csoport, az is két hetente. Van egy identitás csoport, az is régóta szerveződött. Itt voltak éppen, akik oda járnak, a saját zsidó identitásukkal foglalkoznak, hogy hogyan élik meg. Van egy úgynevezett ifjúsági tórakörnek mondhatnám, a Tóra, Palacsinta és mi érdekes nevet kapta, amit a rabbink tartja ezt a foglalkozást. Táborokat szoktunk szervezni, családi tábort, ahol együtt vannak a közösség tagjai, gyerekekkel, ahol különböző programok is vannak a szertartásokon fölül. Van egy kézműves körnek mondhatnám, összejárunk többen, és különböző sejemfestés, üvegfestés, illetve más anyagból gyerekek is, és felnőttek is festünk különböző judaikákat, halatakarót, vagy más kippát készítünk, és egyéb ilyen dolgokat. חתוסנו הוא עם חויל, שרינו וחספנו ירבה כחויל, והכוחויים בלו. מיק התפסטלתי, הוא יחלת לאבן הזמברק, מי ירדונתנק, הוא יחלת נמה מהי בסיילת מודרן היבל נעבט, הנמה קלאסיקוש היבל נעבט, סרט נקמק תנולי, אשויית איתני. ינק אשר שולמן אז הזוקה, hogy itt a közösségen belül, és egyáltalán, hogyha valaki komolyan gondolja így a vallásos önképzését, akkor át kell esni egy úgynevezett bat vagy bar micva szertartáson. 12 éves leányzó vagy egy 13 éves fiú, korábban nem, később viszont bármikor lehet. A vallásos közösség tagja, teljes jogú tagjává válik. Ennek van egy nagyon komoly lépése, mi szerint az illetőt kiszólítják a tórához. A heti szakasznak egy bizonyos részét szépen fel kell olvasniuk, méghozzá egy olyan speciális tóratekercsből, illetve minden tóratekercs ilyen szempontból speciális, amely nem jelöl magánhangzókat. Úgyhogy ehhez nem kevés ügyesség kell, hogy ezt valaki szépen felolvassa. Ezért szoktak az emberek amellett dönteni, hogy a klasszikus nyelvvel szeretnének megismerkedni, mert a tóratekercs szövege az a klasszikus héber nyelv. Bibliai hébert tanulok, tehát nem mai élőhébert, elsősorban kultúrtörténeti érdeklődésből, meg nyelvi érdeklődésből, és hát azért van családi indítatásom is ehhez. Engem nem zsidónak neveltek, nem tudtam egy ideig, és amikor megtudtam 13 évesen, akkor úgy döntöttem, hogy ezt szeretném, de még nem körvonalazódott, hogy mikor és hogy. És közelmúltban részt vettem egy szombat búcsúztató vacsorán. Nagyon bántott, hogy nem tudom elolvasni eredetiben, és tulajdonképpen ezért. Hol tartasz most a tanulási folyamatban? Tudok olvasni, úgyhogy most már elkezdek szavakat tanulni. Néhány szót már felismerek az imákból, az nagyon jó érzés. A bat micvára készülve kezdtél el héberül tanulni? Igen, szeretnék bat micvát egy pár hónapon belül most ősszel. És miért fontos ez számodra, vagy miért most vált fontos ez számodra? Hát igazából 13 évesen szokott ez lenni általában a fiataloknak, vagy gyerekeknek, de hát én akkor még nem voltam benne a zsidó életben, és miután belekerültem, nem ez volt az első dolog, ugye, amit véghez akartam vinni. Ezeken a példaszavakon szépen láthatóak a magánhangzójelek, amik ezek a kis pöttyikék, hol alul, hol fölül. Olyan magánhangzóink is vannak, amelyek benne jelölik a betű belsejében.
mindig egy mással hangzóval kezdjük az olvasást, ahhoz keresünk valahol, vagy alul, vagy balra tőle egy magánhangzót, összeolvassuk, majd pedig jön az újabb mással hangzó. Tehát így rajzolódik ki itt az, hogy Aron Kódes, azaz a szent szekrény, vagy a Bájit, ami a házat jelenti, a Degel, a zászlót, és így ezzel szoktunk ismerkedni az órák folyamán. Mit adott neked ez a hit, a zsidó vallás? Hát adott egy közösséget, és hát végül is hitet önmagamban, másokban, és hát nagyon jó érzés, hogy egy közösségnek a tagja vagyok.